We talked to voters from both Fidesz and TISA here in Hungary, and this is what they had to say. Legyen az a gyűlölet, legyen az az LMBTQ propaganda, legyen az a gender ideológia, legyen az a migráció, minden a normalitás ellen megy, minden a józanész, a logika ellen megy. Tehát a magyar nemzet, a magyar nép az egy nagyon mély keresztény gyökerekkel rendelkező nemzet, és családcentrikus. A migráció az felhigítja a nemzetet, ezt látjuk Hollandiában, látjuk Franciaországban, Németországban, hogy mit okoz. Tehát mi ezt nem akarjuk. Ehhez szükség van egy konzervatív, egy keresztény konzervatív kormányra van szükség, és Orbán Viktor az, a Fidesz-KDNP az, ami ezt tudja biztosítani. Félre vannak vezetve az emberek, és kirabolták az országot. Tönkrement az egészségügy, az oktatás, és nincsen jövője a gyerekeknek. Az egyetlen mencsvára az országnak a Magyar Péter. Mindegy, hogy ki, de a jelenlegi kormányt el kell mindenféleképpen távolítani. Na, te szeretnél megadni Ukrajnáé? Na ugye. És melyik fiatal szeretne itt meghalni? Én sem szeretném az én gyerekeimet elvinnék majd Ukrajnába előni, mikor semmi közünk hozzá. Nem is uniós tag, se semmi gyerekek, és akkor kész. Mi is Európához szeretnénk csatlakozni. Nem szeretnénk azt, hogy lezáruljanak a határok, szeretnénk a munkaerővándorlást, tehát hogy jöhessenek, mehessenek az emberek, hogy mehessenek a gyerekek tanulni Európába.